Úr a 18. napján, augusztus 5-én eljött a motorszervizelés ideje. A garancia megtartásának feltétele a 10.000 kilométerenkénti vagy éves szervizlátogatás. 500 kilométer volt még hátra a 30.000-ig, és 20 nap az éves ciklus lejártáig, így mindkét időszámítás szerint időben voltam. Még másodikán írtam egy útba eső finnországi BMW márka szerviznek, ahonnan kaptam is időpontot az általam kért idősávban, így ez a kötelező szerviz sem törte meg a túra lendületét. Csak arra kellett figyelnem, hogy a reggel 9-es időpont az a motorom órája szerint 8-kor van, mivel két napja a Finnországba lépéssel együtt egy időzónát is átléptem. Két órával később. Végeztem a szervizzel, durván két óra alatt megcsináltak mindent. Ez itt a EMC, tehát Euro Motor Center, akik BMW, Harley és Kawasaki és egyéb motorokat forgalmaznak. Szóval végeztem a szervizzel, 275 euró volt. Ez egy kicsit azért többe került, mint amennyibe otthon, viszont nem buktam a garanciát, ami egy nagyon örömteli dolog. Most 11 óra van, indulok Helsinkibe. Pista bácsi! Helsinki az nyugat-e? Nyugat. Helsinki. Hát momentan még nyugat. De már kompjár át Leningradba. És reggel 10 óra 30-kor indul Tallinnba a kompom, dél körül már Tallinnba leszek, és akkor onnan irány dél. 10-ére szeretnék hazaérni, úgyhogy ez a terv. Hát tartsatok velem, indul a mai nagyon unalmas, nagyon esős, nagyon ronda nap. Remélem sikerül elcsúsznom két esőfelhő között, mert Helsinkiben nem esik. Csak odáig végig vagy esni fog, vagy nem, mert hogy a felhőrendszer határán fogok motorozni, úgyhogy egy kis szerencsével akár meg is úszhatom, mert majd meglátjuk. Most a sorozat támogatói kérnek 22 másodperc figyelmet. Rettenetesen unalmas utam során itt Finnországban nem várt események következtek be. 28 fok van, napsütés, kicsit melegen van, erre nem számítottam. Ez a tervem az volt, hogy agyon fogok fagyni, mire Helsinkibe érek. Egy olyan 15-17 fokot prognosztizáltam, plusz zuhogó esőt, közepén egy ilyen nagyon durva esővel. Ezt valaki elcseszte. Na nem bánom egyébként, most valahogy az, hogy melegen van, az egy kicsit jobban esik, mint hogy fázzak, mert most az elmúlt hetekben fázta meleget, úgyhogy most egy kicsit melegem lesz. De 28 fok, ki gondolta volna? Sajnos a nyári aláöltözőt azt csak holnaptól fogom tudni hordani, mert én most itt nem állok neki totál levetkőzni és felöltözni, meg kipakolni a táskából. Tehát annyira elraktam, hogy nem számítottam én erre, hogy arra szükség lehet itt. Közben amúgy itt látható a hátam mögött az ezer országának, ezer tavának egyike, egy az ezerből. Valószínűleg a többi is ugyanilyen, kékes, viszintesen áll a víz benne, mint a tavak általában. Na jó, a viccet félretéve, van rajta tavirózsa. Amúgy baromi unalmas Finnország. Sorolom, hogy mit láttam, jó? Fenyőfa, mező, fenyőfa, trafipax, fenyőfa, mező, és most kezd tó is lenni, meg fenyőfa. Hát elég inger szegény. Nem tudok vele mit kezdeni, jobban érdekelnek a hegyek, vagy a várak. Apropó várak, már alig várom, hogy Észtországba érjek, hogy átkeljek Tallinnba a kompal, mert onnantól kezdve fogok látni várakat végre újra. Az a helyzet, hogy itt Skandináviában valahogy nincsenek várak. Azok a klasszikus kővárak, amiket mi úgy várként ismerünk, azok itt nincsenek. Én nem láttam semmiféle erődítményt. Ezek a vikingek lehet, hogy állandóan a hajóikon voltak, és ki se kötöttek, ha kikötöttek, akkor csak raboltak, meg romboltak. Persze ezt nem állítom, csak inkább kérdezem.
Talán Skandináviában a legészakibb hely, ahol klasszikus várat láttam, az a Hamlet vára ugye Helsingőrben, ezen kívül igazából egyet se láttam. Viszont Észtországban, ahogy visszatérünk Kelet-Európába, egyből ott vannak a gyönyörű szép várak, és egész érdekesek, úgyhogy lesz mit nézni. Ja, még egyet akartam nektek mutatni, hogy a tavaly használt meteorológiai app, amit nagyon sokan kérdeztetek, hogy mi volt, azt le kellett cserélnem, mert megszűnt. Az App Store-ból is visszavonták, igazából nem volt hozzá már támogatás, a szervereik is leálltak, nem tudom miért szüntették, meg teljesen jól működött. Aztán valamikor most így tél folyamán egy Climate nevezetű program jött szembe, és 90%-os akciót hirdettek. Nem szoktam ilyeneknek bedőlni, mert általában amit 90%-os kedvezménnyel akarnak eladni, az valami oka van, hogy nem akarták megvenni 100%-om, hanem most meg lehet venni 10%-án az eredeti árnak, tehát egy tized áron. Hát ez a helyzet, hogy mégis bedőltem neki, és nem bántam meg, mert egész ügyes programocska lett. Ez egy ilyen előfizetéses cucc, nem tudom, hogy a második évtől majd marad ez a 90%-os árkedvezmény, vagy akkor visszamegyünk az eredeti árra. De minden esetre most jövő januárig ez működik, és elég jó, nézzétek csak. És amint látjátok, itt vagyunk, ahol az a kis nyilacska van, és az a nagyon durva eső, amiről beszéltem, az létezik, csak az a helyzet, hogy mielőtt az ott bedurvult, az előtt én nekem sikerült alóla kijönnöm. És most, hogyha nézitek, így Helsinki fele megyek, tehát ez lesz az utam. És akkor nézzük meg, elindítom a letöltést. Először ilyen nagyon sűrű időközönként nyomatja, majd aztán bedurvul, ez most 15 óra, 16 óra, 18 óra, itt átugrik ilyen 3 órás intervallumba. 18 óra körül fogok megérkezni ide Helsinkibe, és ez lesz az útvonalam, úgyhogy esőmentes, kiváló utam lesz. Sikerült kicseleznem megint az időjárást. Na jó van, befejezem, mert itt elég nagy lett a forgalom, közben több autó is megállt ebbe a parkolóban. Megyek tovább Helsinki fele. A hegyektől és kanyaroktól mentes Finntáj egy hangúságát egy-egy híd törte meg. Biztos vannak érdekes látnivalók is Finnországban, de nem hiszem, hogy visszajövök megkeresni őket. Ha nem lenne csodálatos idő, és ha nem lennének csodás podcastek a telefonomon, akkor már biztos beleőrültem volna az unalomba. Finnország egyáltalán nem rossz hely, csak sajnos motoros szemmel nézve van egy csomó sokkal jobb nála. Közel 8 órányi kimerítő motorozás után megérkeztem Helsinkibe, utazásom utolsó skandináv állomására. Másnap délben. Sziasztok, megérkeztem Észtországba. Van egy kis dilemma, ugyanis nem esik az eső, ez nagyon jó. Úgy tűnik, hogy pontosan az esőfelhő előtt megyek, és az esőfelhő is arra megy, amerre én. Tehát, hogyha egy kicsit belehúzok, akkor végig esőben megyek. Úgyhogy most az a dilemma, hogy megálltam egy ilyen kis parkolóban, és itt várok egy kicsit, mert az esőfelhő egy óra múlva lesz ott, ahova én megyek, és oda én egy óra alatt fogok odaérni, ha lassan megyek, ha gyorsan, akkor egy 3-4 óra alatt, és akkor végig esőben megyek, úgyhogy most adok egy fél óra előnyt az esőnek, és akkor remélhetőleg ebben a kellemes, felhős, napsütéses időben tudok menni. Az autópálya itt már egyébként kezd felszáradni, úgyhogy már a keréknyomok azok már szárazak, úgyhogy tudok szárazon menni. Na de mit lehet addig csinálni? Most mi a fenét csináljak fél órát? Tehát a kompon ettem, úgyhogy éhes nem vagyok. Talán mesélek arról, hogy mi volt tegnap. Helsinki volt tegnap.
megérkeztem arra a szállásra, amit úgy hirdettek, az volt a neve, hogy Relax Forest in the City with Sauna. Nem is volt egy neve a helynek. Amikor megérkeztem, hát nem is találtam kiírva semmilyen nevet, de a képről felismerhető volt azonnal a város közepén egy kis erdő, és ott volt ez a házikó. Fölhívtam a tulajdonost, hogy itt vagyok a parkolóban, mondta, hogy akkor a lányát leküldi, a kislány lejött, megmutatott mindent. Gyakorlatilag ez egy ilyen lakóház, családi háznak is mondhatnánk, és annak a földszintjén van egy kis külön lakrész, amit ők így kiadnak a Bookingon keresztül. Úgy nézett ki, hogy volt a szoba, kis terasz, kertkapcsolattal, a kertet is lehetett használni, illetve volt egy WC, zuhanyzó és szauna. Úgyhogy azonnal, ahogy megérkeztem, dobtam el mindent, fűtöttem be a szaunát, és hogy egy órát relaxáltam a szaunában, utána egy jó hidegvizes zuhany, és már is mintha kicseréltek volna. Ez került talán 79 euróba. Aztán a szaunázás után fogtam magam, fölpattantam a motorra, elmentem vásárolni a Key Supermarket nevű helyre, ahol előző nap is vásároltam, és hál' Istennek itt is volt narancsfacsarógép, úgyhogy most már egy liter narancslét facsartam magamnak. Próbálom visszanyerni a vitamin hiányomat, mert ilyen plusz tablettákat azért így eszegetek útközben, ilyen magnéziumos multivitamin, de hát nagyon hiányzik a vitamin, úgyhogy vettem szilvát, narancsot, meg ezt a narancslét, és akkor így szépen töltöm vissza a szervezetbe azt, ami jár neki. Na, aztán visszaértem, és hallom, hogy megjöttek a háziak. Nagy rikácsolás, közben az én nevemet is kiabálta, hogy hol vagyok. Mondom, ki lehet ez. Mint kiderült, a tulajdonos egy ilyen nagyon nagy hangú olasz nő, chief marketing, nem tudom micsoda, valamilyen cégnél Finnországban úgy került oda, és hát mellékesen csinálja ezt a kis szállás bizniszt. Saját bevallása szerint azért, mert nem találkozik elég érdekes figurával, ezért úgy döntött, hogy ezt a kis lakrészt ezt így kiadja így turistáknak, és milyen jó, hogy ide jönnek emberek, és hoznak híreket a világból. Ennek megfelelően vagy két órát faggatott mindenféléről beszélgettünk, ő is mesélt mindenféle történetet, én is meséltem ugyanazokat a történeteket, amiket legutóbb a Gáborral való motorozáskor Gábornak, most megint találtam egy új embert, akinek lehet újra elmesélni a régi történeteket, úgyhogy egy jót beszélgettünk, ugye aztán viszonylag sikerült későn lefeküdnöm, megint csak egy ilyen 6 óra jutott, viszont időben ott voltam a kompnál, komp időben elindult, pont amikor odaértem a komphoz, akkor elerett el az eső, addig semmi. Beálltam ugye a sorba, elerett az esőn, én egyből kiálltam a sorból, intettem a mögöttem lévőnek, hogy vissza fogok jönni, és előre mentem egészen a előtető alá, és hát akkor, amikor odaért az az autó, ahol én a sorban álltam, akkor vissza is engedett, mert értette, hogy mi a dörgés, beszálltam a komba, amikor a másik oldalon kiszálltam, itt meg süt a nap. Úgyhogy megint lehet, hogy sikerül megtrükközni az időjárást, majd meglátjuk. Na, nem fog fél órát beszélni, azért azt megígérem. Viszont annyi észrevételem még van, hogy ugye Észtország, egy új hely, egy új ország, legalábbis nekem, itt még nem jártam. Nem sokat tudtam erről az országról, konkrétan tegnap este kérdeztem meg, hogy milyen fizetőnembe fizetnek itt. Hát euró, ugyanakkor csatlakoztak az EU-hoz, mint mi. És igazából annyit mondott ez a Claudia nevű hölgy, hogy olyanok, mint a finnek, csak sokkal dallamosabb a nyelvük. Totál érthetetlen számomra ez a finn nyelv, ez ilyen az egész. Az ész nyelv az ugyanúgy totál érthetetlen, annyi különbséggel, hogy az övék az ilyen éneklősen hangzik. Aztán megfigyelésem, hát túl sokat nem töltöttem el az országban, mindösszesen fél órát, azt is autópályán, de az autópályáról, amit láttam, megfigyelésem, hogy hát visszatértünk Kelet-Európába. Ez alatt a fél óra alatt ketten vágtak ki elém, úgyhogy fékeznem kellett. Mindentől nagyon kell figyelni. Aztán csak finnek voltak a motorosok a kompon, én voltam egyedül magyar, illetve a sor legelején volt egy észt. Na, ő egyből sor mellett, másik sáv, kamionsáv, mit tudom én, tehát hogy ő ugye ilyen kelet-európai módjára egyből ment és kikerülte a tötymörgő autósokat. Én megkövettem nyilvánvalóan, hát én is kelet-európai vagyok, úgyhogy szeretem ezt a virtust. Na hát aztán kiértem a városnak a kikötő részéből, és egyből hol találtam magam, egy hatalmas nagy panel rengetegben, minthogyha nem is tudom, gazdag réten lettem volna, vagy őrmezőn. Na, aztán elindultam kifelé az autópályán, 110-zel lehet menni, aztán megérkeztem ide ebbe a kis parkolóba, ahol Kelet-Európa révén nincsen semmi. Nincs egy WC, van 2 darab kuka, csurig, és körülötte irdatlan mennyiségű szemét. Visszatértünk Kelet-Európába, ez egy kicsit azért elszomorít, hogy mennyi kell 2 órával éjszakabbra összetudja maga után szedni a szemetet? Hogy mi kéne ehhez? Mit kéne adjunk az embereknek ahhoz, hogy felfogják azt, hogy ezt maguknak csinálják? Ha eldobja, magának dobja el. Zavar, nem jó. És most itt kell eltöltsek fél órát egy ilyen szemétdombon.
Na, de a tervek. Van még hátra 2200 kilométer, még a hátsó gumival nem közöltem. Nem állunk túl jól a mintamélységet tekintve, de ezt majd kielemezzük, amikor hazaértem. Most egyelőre visszavettem a tempóból, visszavettem a kigyorsításokból. Remélhetőleg itt Kelet-Európában az aszfalt már nem lesz olyan jó, szuper érdes tapadós, mint amilyen Skandináviában, ami eszi a gumit. Egyébként ez a Claudia erről is mesélt, mert én mondtam neki, hogy van ez a problémám, hogy nagyon fogy a gumi. Mi lehet ennek az oka? És mondta, hogy amióta ő Finnországban él, durván kétszer olyan sűrűn kell gumit cserélnie. Azt mondta, hogy a 80 ezer kilométer alatt 3 garnitúra gumit evett meg az autója. Azért ez egy kicsit sok, 3 gumi 80 ezer kilométerre, hát nem tudom, 27 ezer körüli futás teljesítmény. Nekem ilyen 40-50-et szoktak elmenni az autógumiaim. Itt valami lehet az aszfaltba. Azt is mondta, hogy Finnország és Svédország a két ország a világon, ahol a téli gumi szöges gumi. Azért, hogy ezek a fém betétek a gumiban tudjanak rendesen tapadni, ezért sokkal rücskösebbre csinálják az utakat. Úgyhogy lehet, hogy ez lesz ilyen komolyan az én hátsó gumimat is, meg hát a guminyomás is lehet a probléma, mert a jó tapadás érdekében még Norvégiában leengedtem, ugye 2.92-t a hátulja eleje, a gyári előírás. Ugye mondják, hogy ez a maximális terhelésre értendő, hát így mutatnám azért a motoromat, tehát ez szerintem most a maximális terhelést megkapja. Úgyhogy nyugodtan lehetne 2.9 és 2.5 a guminyomás, de én leengedtem hátul egy 0.4-et, elől meg egy olyan 2-t, hogy egy kicsit tapadósabb legyen. Ez ugyancsak azért hozzájárulhat ahhoz, hogy gyorsabban fogy a gumi. Hát illetve baromira élveztem a motorozást, azt kell mondjam, tehát nem spóroltam a kigyorsításokon. Viszont a kanyargás az nem volt annyira, de annyira jellemző. Egész Skandináviában nagyon kevés olyan út volt, ami ilyen igazi szerpentines, ezek a visszafordítók, ahol aztán tényleg 40-50-nel is nyugodtan egész mélyet lehet dönteni. Helyette inkább ezek a nagyívű gyors kanyarok vannak, ami marha jó, én azt nagyon szeretem, csak az a helyzet, hogy ahhoz, hogy ott értelmezhető dőlésszöget érjél el, ott 100-120-140-es tempót kéne menni. Ott, ahol 70 a megengedett, és gyakorlatilag helyszínen főbelőnek, hogyha gyors hajtasz, azért nem az volt jellemző, hogy én ott lapon fordulok mindenhol. Finnországban lappon fordultam, bocsánat a szóviccért, ezt nem bírtam kihagyni. Ugye onnan indultunk, hogy kopik a gumi és miért, többek között azért, mert rohadtul élvezem a motorozást, úgyhogy lehet, hogy a motorozási stílusomon is kéne változtassak, de ennyi. Na visszakötök oda, ahonnan elindultunk, hogy van még hátra 2200 kilométer, amit remélem, hogy a hátsó gumi ki fog bírni. És ez úgy jön össze, ez a 2200 kilométer, ezt 4 napra fogom elosztani, nem, 5 napra fogom elosztani, tehát ilyen napi 450 kilométert kéne megtenni. Ez úgy fog összejönni, hogy innen most elmegyek legkeleti csücskéig Észtországnak, egészen az orosz határállomásig, megnézem, hogy mi folyik ott, egy kicsit kíváncsi vagyok, hogy mi lehet itt keleten. Aztán maradok így az orosz határ mentén, az ilyen alsóbrendű utakon fogok szépen lecsorogni, Észtország után Lettország következik, ott is bejelöltem valamit a térképen, valami megnézni valót, valószínűleg egy vár lesz. Úgyhogy így lecsorgok, Litvániában nem találtam semmi érdekeset, úgyhogy azon áthaladok, és utána jön Lengyelországot, megint a várak tematika mentén fogok haladni délfele, és aztán így Szlovákia, és most egy másik útvonalon megyek végig, Lengyelországnak a keleti részét sem nagyon jártam még be, illetve Szlovákiának a keleti oldalán se voltam még, úgyhogy ezek is így most fölkerülnek a térképemre. Na hát ennyi. Nézte valaki az időt, hogy megvan a fél óra, hogy mehetek-e tovább? Itten süt a nap, úgyhogy jónak tűnik. Na mindegy, még iszok, meg egy kicsit tollászkodok, és utána elindulok. Első észtországi célpontom Rakver városa volt, ahol az ország egyik legszebb vára található. Ahhoz képest, hogy az elmúlt évtizedben a város többek között dán, német, svéd, lengyel és orosz uralom alatt is állt, Rakver vára egész jól egyben maradt, pedig a Csepecsen békés tulajdonos váltások során többször lerombolták. A népszerű turista célpont, ahol a látogató pár órára a középkorban érezheti magát.
várfalakról nagyszerű kilátás nyílik a városra és környékére. Félreértés ne essék, az udvaron nem hivatásos katonák gyakorlatoznak egy esetleges orosz invázióra készülve, hanem jobb sorsra érdemes apukák próbálják begyűjteni az anyukáktól az ezért járó krediteket egy izgalmasabb esti program reményében, vagy valami hasonló. Ritkán hagyom hátra a motoromat egy parkolóban őrizetlenül, Rakvervárát kár lett volna kihagynom. Miközben elmélyedtem a középkori hangulatban, néha letekintettem a várfalról a parkolóra, hogy minden rendben van-e a motorral. Szerencsére senki sem nyúlt hozzá, úgy tűnik, errefelé tisztességes népek élnek. Egy rövid séta után a vár körül, ideje volt továbbállnom, ugyanis már 3:30 volt, és még ma el akartam jutni az orosz határhoz is. Finnöből mentén haladtam keleti irányban, hogy eljussak az ország északkeleti csücskébe, a Narva folyó torkolatához. A folyón túl már Oroszország található. Innen majd délfelé, a tengert magam mögött hagyva, Narva városa lesz a következő cél, ahol a 3 észt-orosz határátkelő egyike található. Idő hiányában a Purcse kastélyt csak kívülről tekintettem meg. A Narva torkolatánál található Észtország legfinomabb fehér homokos strandja. A 8 km hosszú partszakasz szállodái és éttermei előtt sok orosz rendszámú autót látni. Ezen nincs mit csodálkozni, hiszen a környék településeit 80-90%-ban oroszok lakják, az észtek aránya nagyjából csupán 10%. Nos, az esővel tartott harcom úgy tűnik, hogy elvesztettem, illetve nem tudtam annyira lassan jönni, hogy ne érjem utol a felhőket és ezáltal az esőt. Igazából már mindent megpróbáltam, megálltam kajálni. Már még a sebességkorlátozásokat is betartottam, de így is itt vagyok benne az esőben, de nem érdekel, mert eljutottam Észtország keleti sarkáig. Amit látjátok, ott a Balti-tengernek a hullámai, egy nagyon pici résen ott lehet látni a háttérben. Ez egy ilyen folyó, ami Oroszország és Észtország között van. Ez itt a hátam mögött, amit láttok, az ott már Oroszország. Igazából nem nagyon látok én itt semmilyen készültséget, meg nagy izgalmat, meg izgulást. A kacsák azok most átmentek Ruszkiba, mert szegény nem mentek, hanem már jönnek vissza. Hát ők se akarnak oda menni, én se. Most ide lejöttem, majd mindjárt elmegyek a város központjába, ott van a határátkelő, azért azt is megsasolom, hogy ott mi lehet. Arra ott ilyen elég pusztulat épületek vannak, még így észt oldalon. Orosz oldalon meg nincsen semmi. A folyó közepén van egy ilyen parti őrségnek tűnő hajó. Gondolom az őrzi, hogy valami hülye ne akarjon átúszni oroszba. És most már 6 óra van lassan, úgyhogy el kell kezdeni szállást keresnem, mert azt se tudom, hogy itt hogy mennek az ilyen dolgok. De hát ez is az EU, úgyhogy nem hiszem, hogy nagy gond lenne. Még letudom ott a határátkelőt, aztán fenn irány a szálláskeresés. Jó zordul néz ki a masina.
Nos, itt vagyok Narva városában, beköltöztem egy ilyen fába. Már annyira esik az eső, hogy nem szeretném, ha elázna a hajam, és arra kéne fölvegyem a bukósisakot. Úgyhogy itt vagyok ez alatt a fa alatt, de ezért az előbb kimentem egy kicsit, és fölvettem pár képsort a határról. Hát van határforgalom meglepő módon, tehát az Európai Unió felé Oroszországból jönnek az autók, állnak sorban, legalább ilyen 50 autót láttam sorban állni. A másik irányba ott nem nagyon mennek, ott egy autót láttam, illetve volt némi gyalogos forgalom. Amúgy gyönyörű ez a város, van itt egy vár, az egyik része a folyó egyik oldalán, a másik része a folyó másik oldalán van, nyilvánvalóan az egyik része észt, a másik része pedig orosz. Turisták vannak az orosz oldalon lévő váron is, tehát zajlik az élet. Szerintem egyébként a helyiek nem nagyon foglalkoznak azzal, hogy innen 1000 kilométerre Ukrajnában mi zajlik. Most, hogy már fél hét van, most már tényleg kéne foglalnom valami szállást, és most szerintem nem állok neki keresni egy esővédett helyet, ahol le tudok ülni nyugodtan, itt a fa alatt jó vagyok, úgyhogy itt most nekiállok, bookingolok valamit, maximum 100 kilométeres körzetbe, de inkább kevesebb. Sajnos ma nem lesz meg a kilométer, amit terveztem, viszont majd holnap behozom, hiszen a lett és litván szakaszon úgyis kevesebb látnivaló lesz, mint itt volt. Majd még a szállodából bejelentkezem, megmutatom azt is, hogy mit sikerült találnom. Mivel lassan este 8 óra volt, már nem álltam meg újabb látnivalóknál, maximum lassítottam. Már 7-kor sikerült elindulnom Narvából, a kiszemelt szállásig még 170 kilométer volt hátra, ami egy nagyjából 2 órás út, ha húzom neki. A gyönyörű naplementében, az üres utakon ez nem esett nehezemre. Még a guminak tett ígéretemet is elfelejtettem, hogy most már kíméletesen bánok vele. Fogalmam sem volt, hogy ez az újabb élvezetes motorozás még belefér-e, de őszintén megvallom, ez akkor és ott eszembe se jutott. Csak gondtalanul motoroztam bele a naplementébe, mit sem törődve az esetleges következményekkel. Végül elég jó időt futottam, s már 8:45-re a szálláson voltam. Kezdtem kis vidéki rezidenciámra, a gyönyörűséges szállásomra. Ez, ahol most vagyok, valamilyen country hotel. Ez egy ilyen nagy farm, van benne lovarda, vannak különböző épületek, van egy központi épület, ahol fölül szállás van, alul pedig egy ilyen nagy reggeliző hely, illetve vannak körbe ilyen mindenféle kis épületek, amiben különböző szobák vannak. Az egyikben kaptam én is helyet, egy ilyen kis szobácskát. A tulajdonos nő pedig egy ilyen 60-70 közötti
egyrészt hölgy, aki hát nagyon kemény. Az a sztori, hogy megérkeztem, csak annyi kérdést tettem föl neki, hogy öné ez a hely? Igen, a szüleimtől örököltem meg. Igazából ezt mi visszaszereztük az oroszoktól 90-ben, felépítettük, felújítottuk, rengeteg munka van benne. Most így néz ki, de hát most az oroszok megint fognak jönni, és ezt el fogják tőlünk venni. Mi van, kezicsokolom? Ugye délelőtt beszélgettem egy észt sráccal, aki így mondta, hogy hát minden rendben van itt, nem lesz semmi gond. Erre meg találkozok egy észt nénivel, aki meg legvarul a győződve, ugye el fog jönni az idő nagyon hamarosan, amikor jönnek az oroszok és elveszik mindenét. És azért ez nagyon durva, hogy ilyen félelemben élnek Európában emberek. Más emberek meg egyáltalán nem félnek ugyanabban az országban. Nos, hát ennyi volt a mai nap, én baromi fáradt vagyok, az akkumulátor is nagyon fáradt volt a kamerában, úgyhogy lemerült. Elköszönök lassan, jó éjszakát mindenkinek, de mielőtt magatokra húzzátok a paplant, iratkozzatok föl, nyomjatok egy lájkot, kommenteljetek, és menjetek el holnap motorozni, aztán utána meg pihenjetek egy jót. Na, szevasztok, ennek már se füle, se farka. Fú, de álmos vagyok, meg is én is aludni. Pá! A következő epizódban nem minden alakul úgy, ahogy terveztem, és az elbetűs országokról alkotott elméletem is megismerhetitek. Hogy le ne maradj az új epizódról, kérlek iratkozz fel a csatornára, és ne felejtsd el megnyomni a harangikont sem. Ha teheted, támogasd a munkám csatornatagsággal, vagy itt a lentebb található szuper köszönettel és egy lájkkal. Végezetül pedig szeretnék köszönetet mondani az R17.hu motorgumi webáruháznak a Dunlop Road Smart 4-es tesztgumikért, a Top Motor Yamaha és Kawasaki márkakereskedés és márkaszerviznek, a kedvezményes Alpine Stars Tekker 5 légzsákos mellényért és az Alpine Stars GP Force Chaser bőrruháért, illetve az ajándék Rytec V2 aláöltözőért. A cölöpműveknek a bőrruhám méretre szabásáért, szezonvégi tisztításáért és a Lost Biker feliratért. A Fogt Motornak, a Bering termékek hazai forgalmazójának a kedvezményes Bering esőruháért és a Bering Steeler kesztyűért, illetve az ajándék Hepco & Becker alkatrészekért. A Box utca szerviznek a motorok felkészítéséért, a Patreon támogatóknak, a YouTube csatorna tagoknak és a szuperköszönetet küldőknek pedig az anyagi támogatásért. Nagyra értékelem az önzetlen segítségeteket. Találkozunk egy következő epizódban, addig is motorozzatok sokat, sziasztok! It's no surprise.